Sziasztok! Itt vagyok Angliában, és a tolatást fogom nektek bemutatni. Természetesen, mint minden videót el fogom nektek mondani, mindig hallgassatok meg másokat, amit ebben a videóban hallotok, az egyetlen sofőr tapasztalata, véleménye. A mai videóban egy alaptolatást, az alapelméletet szeretném nektek átadni, így videón keresztül. Ettől ne higgye senki, hogy rögtön megtanult tolatni, mert megnézett egy ilyen videót, ezt neked is gyakorolnod kell. Én azt javaslom, amikor van időt, például én is most a hétvégén csináltam volna 45 órás pihenőt, nem csináltam, azt mondtam, hogy inkább csinálok 24-est, elegendő, de nektek leforgatom ezt a videót. Ezt te is megteheted, hogy eldobsz egy ilyen lehetőséget, és azt mondod, hogy te gyakorolsz. Ezt szerintem a főnököd nem igen fogja zokon venni, hogy te gyakorolni szeretnél. És keresel magadnak szituációkat, akár építhetsz magadnak pályákat, bójákból, lécekből, és beállni közé, hogy át tud ezt majd gondolni, átlásd a helyzetet, amikor belekerülsz egy olyan szituációba. Ezt próbálom nektek elmondani, bemutatni így videóban, hogy mi az én meglátásom ezzel a tolatással, és meglátjátok, hogy így fog menni a tolatás. A mai szituációnk az, szeretnénk megfordulni, túlmentünk a cégünkön, és összedől a világ, most mit tegyünk? Természetesen először is úgy szeretnénk mindezt megtenni, hogy kétesszük az elakadási jelzőt, felhívjuk a többi sofőr, forgalomban résztvevő embernek a figyelmét, hogy itt valami most történni fog. Ezért arra készül, hogy egy kamion így közlekedik az úton, ez főleg ugye személyautósoknak vagy furgonosoknak, hogy ez a kamion vagy keres valamit, vagy lehet egy hirtelen mozdulattal azt mondja, hogy hopp, itt meg tudok fordulni, és azonnal meg akar majd fordulni. Jó, kicsit lejjebb húzódunk, ne zavarjuk a többieket. A szerelvényt lehetőleg ugye nem egy helyben fogjuk megforgatni, sajnos van az a szituáció, amikor igen, egy helyben kell megforgatni, de mi egy Y megfordulást fogunk választani. Ez a helyzet pedig nekünk tökéletes. Rendben, na kezdjük meg a manőverünket, tehát forgalmat nem zavarjuk, és ügyesen szeretnénk ezt gyorsan lepördülni. Behúzzuk ide így ferdén, és nézzétek, egy picit meg van már törve a szerelvény. Ez egy nagyon fontos, hogy nézzétek, én nem nyúlok a kormányhoz. Így, egy picit megtöröd rajta, figyeld. Jó, itt megállítjuk a kormányt, így. Az a lényeg, azt akarom nektek megértetni, hogy nem kell tekergetni itt a kormányt félőrült módjára. Érted? Megvan a pozíciónk, már csak néznünk kell és élvezni a napsütést. Ez szépen fordul magától. Jó, na most. Itt jön az a rész, ami nagyon fontos. Az a rész. A pótkocsinak a felét látjuk. Igaz? Abból a tükörből pont a pótkocsi felét. Ezért nem törjük tovább. Bőven elegendő, tehát utána kezdünk fordulni. Arra figyelve, hogy nehogy jöjjön azon az oldalt ugye valaki. Ez az oldalon is kell fordulni, hiszen láttuk, hogy be fog fordulni, igaz? Akkor nézzük a forgalmat, nem jön senki, és nézd, szépen kezd egyenesbe fordulni, és megyünk szépen utána. És szépen be is fordultunk. Ilyen egyszerű az egész manőver. Na most, itt jön a következő, amit én nézek videókon, és sajnos ugye a másik sofőr röhögi a szélvédő mögül a másik kollégát, hogy mit csinál. A legnagyobb hiba a véleményem szerint az, hogy egy helybe próbálják a sofőrök tekergetni a kormányt. Vegyünk egy újabb szituációt, be kell tolnunk ide a kettő vonal, nézd, oda a vonal mellé kell, hogy tegyük a pótkocsi hátulját. Ugye, ahogy tolat a sofőr, azt fogja látni, hogy ez így most nem jó, akkor gyorsan elkezdi áttekerni, hopp, de akkor már ott már túltörte, de akkor elkezd ugye erre menni, de akkor itt rájött, hogy hoppá, itt már neki megy ennek, figyelj! Felesleges rángatásokat, mozdulatokat teszünk meg. Nem kell. Menjünk vissza az előző pozícióba. Így. Tehát láthatod, nagyon messze vagyunk attól, hogy bemenjen ez a vonalra. Fogod és beteszed először is a pótkocsi hátulját a vonal mellé. Ami nagyon fontos itt. Honnan tudod, hogy nem mész neki például a melletted lévő falnak? Ide beljebb tolunk, és nézd a pótkocsi hátulját. Figyeld, ott a lökhárítót nézd. Még megyünk egy picit. Még egy picit. Jó. Most van a pótkocsi hátulja a vonalon, szálljunk ki. Tehát ez egy szűkösebb hely. Figyelj, ez a hátulja pontosan a vonalon van. Azt mondod, hogy neked itt ugye van helye közel, mint láthatod, akkor ennyi helyed, igaz? Körülbelül ennyi helyed. Akkor
Ezen a vonalon értelemszerűen ennyivel engedhetett túl, különben ha ennyivel engedett túl, már belement az az oldal a másik oldalba. Tehát ez, és az, hogy tudod, hogy mennyi hely van a túloldalon, ezt ide tudod mérni, és ebből adódóan nem fogsz neki venni a másiknak. Tehát ezért tudsz magabiztosan tolatni, mert ezt látod, de a legjobb persze szemrevételezni, még ezt meg nem tanulod. Jó? A kerék még nagyon messze van, tehát ez a pozíció először bent van magyarán, ezt én tolhatom, hozhatom tovább, hiszen a kereket be kell hozni, hozhatom, ugye? De maximum eddig, tegyük fel itt egy fal, akkor maximum eddig, jó? Ez nagyjából, tegyük fel, hogy egy lépés, jó? Akkor azt mondja, hogy körülbelül ide, jó? Idáig nézd, nagyjából itt ez a csík, hát amennyire lehet, hát itt ez a törés végig. Nagyjából az már nagyon szűkös lesz, de addig engedhetjük. Na gyertek, nézzük meg ezt. Ezért fontos, hogy szállj ki és lásd a saját szemeddel, ahogy tolatgatsz, nézd végig, mi történik a szerelvénnyel, amikor tolod. Egy volt az első, azt megtanultuk, hogy nem kell törni a szerelvényt itt világban. Nagyon ritka az az eset, amikor neked itt nagyon törnöd kell. Jó. Fogom és beljebb engedem, hát azt a vonalat elég nehéz lesz kifigyelni, de helyjel közel. Nézd, mondjuk nem is nézve a másik oldalt, hanem becélozzuk úgy, hogy ez már, na most elvileg, ha jól matekoltunk, akkor hát nem néztünk bele a jobb oldalába, a másik oldalához ki kell, hogy érjen. Így van? Azt a vonalatot kifigyeltük, amennyire látszik. Tehát ez lenne a maximum pozíció. Ennél tovább nem tolhatom, mert belemegyek a falba. És jól csináltuk? Jól csináltuk. Akkor érted az elméleti részét? Ezért, mert egy picivel tovább jössz, pont kiléptük, picivel tovább, ez belementél a falba. Itt egy fal. Bum, össze is törted a pótkocsit. Akkor forgatni kellene utána, vagy egy picit meghúzni előre, mert itt most elkezdett tekerni gyorsan a másik oldalra, az nem fog működni, hogy picit előrébb húzod, és nem engedett túl. Ez azt jelzi, ez a rész a maximum pozíció, amit arra, tehát amennyire beengedheted. De nem is kell ennyire, nézd már, ez a tengely teljesen túljött. Ezt innen nagyon nehéz lesz visszaforgatni. Ez a kerék elég, ha idáig jön. Mutatom. Na és akkor nézzük. Tehát most már tudjuk, hogy mennyire lehet engedni. A hátulját falnak nem fog neki tolatni. És itt, figyeld, a hátsó tengelyt figyelem, csak a C-tengelyt. Ugye a lökhárító adja meg, hogy mennyire van a másik oldala. A C-tengelyt pedig szépen beletesszük, nézd. Kicsit itt meg kell törni, mert most túl fog fordulni. Így. Nézd a C-tengelyt. Látod? Ahogy elérte a vonalat, ott kezdem el törni a szerelvényt. Így. Szépen viszem utána. Másik oldalra kezd visszafordulni, hát a lökhárító kezd visszajönni. Beillesztjük a középső tengelyt. Azt figyelem, és most figyelem az A-tengelyt. Nézd az A-tengelyt. Az A és a C-tengely között lényeg, hogy egyenes lesz a szerelvény. Ha nem fordul ki a C-tengelyünk, az utolsó kerék, akkor nincs probléma. Jó, és benne is van, látod? Na most innentől kezdve, hogy ne forduljon ki a szerelvény, utána kell menni. Viszont egyet ne felejtsünk el, a traktornak a hátulja kijjebb van. Mutatom. Erről ne felejtkezzél el a tolatásra, ezt kivesszük. Mert ugye így tolanak be az emberek például egy kapuba, mert a traktor az kijjebb van, tehát itt a pótkocsi, de a traktor kijjebb van. Ezt ne felejtsd el. Ez egy nagyon fontos rész. Rendben. Tehát most akkor ugye megint csak utána tekerünk, hogy a traktor jöjjön szépen vissza. És figyelj, itt hogyha azt vennéd észre, hogy jön a C-tengely, tehát magyarán túlfordul a szerelvény, akkor nem áttekerem a másik oldalra, hogy magyarán el akarom forgatni, nem. Figyelj, ez egy nagyon fontos ismét. Előrefelé korrigálunk, és nézd, szépen behúzzuk. Így. Ennyi történt. Ennyit kell megtenni. Nem kell tekerni, így ne járjon a traktornak az eleje, az felejtsd el. Az, amikor nem tudom, hogy ki tanította be az embert, senki. És akkor elkezdünk ugye szépen tolni befelé oda-hátra. A jobb oldal, amivel elfér, ugye szűkösen, de itt vezetjük rajta végig, látod? A traktornak az eleje ott van végig a patka mentén, a pótkocsi a súrolja szinte a falat, és te pedig jössz. Így. Megint ugye, csak a kerekeket figyelem mindig. Azok jelzik, hogy benn van a szerelvény a helyén. Így. Itt
Egy nagyon fontos rész, hogy most ez a traktor majdnem, hogy eléri itt a patkát. Nézzétek ezt meg! Ez egy másik fontos rész, ugye, hogy ez a része, most ugye, hogyha utána forgatnám, látod? Milyen egyszerű leszakítani a lökhárítót, nem is olyan bonyolultság, hiszen hogyha most én ezt be akarnám forgatni és túlforgatom, ez a rész itt lehet, hogy felakad. Hátrafele húzom meg, az egészet így lehajtod a francba. Tehát erre jó, hogyha például azt ki tudod emelni, de a legjobb, hogyha odafigyelsz rá, és akkor nincs vele probléma. Hát srácok, ez lett volna a mai tolatós videó. Remélem, hogy tudtam benne nektek segíteni, és kicsit jobban átlátjátok a pályát. Gyakoroljatok, csak úgy fog ez menni. És amikor már nagyon magabiztosak vagytok, na akkor szálljatok ki és nézzétek meg hátul, mielőtt beletoltok valamiben. Mert mindig az, hogy én azt hittem, az nem egyenlő azzal, hogy tudtam. Jó, hinni a templomban kell. Ha van kedvetek, tartsatok velem legközelebb is. Sziasztok!